Az egyszerűség mutatja az érettséget. Milyen az optimális pénzbefektetés a befektető szempontjából? Mit kívánnak maguknak a befektetők? Széleskörű rendelkezési lehetőséget és rugalmasságot a futamidő alatt. Magas hozamot, 4-12% évente. Magasfokú biztonságot, a pénz nem veszhet el. Vonzó adózási előnyöket, mint például nálunk a forrásadómentesség. További előnyök az ön számára. Rugalmas befektetési mód, egyszeri vagy havonta fizetendő, ahogy ön kívánja. Egyéni befektetési stratégiák az ügyfél kívánsága szerint. Inflációvédelem a nyitott befektetési alapon és a fizikai nemesfémeken keresztül. A Timberland befektetési alap még többet kínál, mint amit ön magának kíván. További előnyök minden érdekelt számára. A Timberland befektetési alap a befektetési ágazat exkluzív partnereivel dolgozik. Forrásfelhasználási ellenőr a Rödl & Partner a Rödl Treuhand Hamburg Kft-vel együtt. Adójogi tanácsadó a PricewaterhouseCoopers Luxemburg. Luxemburgi jogi tanácsadók Arendt & Medernach, valamint a DSM Legal. Kifogás és észrevételmentes IDV S4 tanúsítvánnyal rendelkezik. TÜV által megvizsgált. A befektetési menedzsment 1998 óta a hitelügyi törvény által engedélyezett pénzügyi szolgáltatási intézmény. Hogy történik az ügyfél kívánságok realizálása? Az eddigi befektetési lehetőségek. Zárt alapok. Kihagyva, fix hosszabb futamidők, nincs rendelkezési lehetőség, magas egyszeri összegek, magasabb kockázat. Megtartva, magas hozam, vonzó adózási előnyök, nem függ a tőzsdétől. Nyílt alapok. Kihagyva, erősen függ a tőzsdétől, bizonytalan hozamok, forrásadó köteles. Megtartva, változtatható futamidők, széles rendelkezési lehetőség, rugalmas befektetési összegek. A Timberland befektetési alap összekapcsolja a zárt és nyílt alap legjobb elemeit. Hogy történik ennek megvalósítása? Németország legnagyobb könyvvizsgáló cégével együttműködve úgy döntöttünk, hogy a zárt befektetési alapok előnyeit a nyílt befektetési alapok előnyeivel egy jogi keretben kell egyesíteni. Azokat az alaphányadokat, amelyek a befektetők részére a befektetési jegyzékükön jóváírásra kerülnek, részesedési jogoknak nevezzük. A Timberland befektetési alap 3 erős oszlopa az ügyfelek kívánsága szerint a következő. Hozamportfólió. Melyik stratégia hozza a legmagasabb hozamot a lehető legkisebb kockázattal? Nemesfém-portfólió. Egy befektetés a világ legstabilabb valutájába, valamint az ügyfelek letétjeinek stabilizáló tényezője. Biztonsági portfólió. Itt tartosságra és kreativitásra van szükség. Aktív biztonsági mechanizmusok az ügyfelek vagyona számára. Hozamportfólió. Nemesfém-portfólió. Biztonsági portfólió. A Timberland befektetési alap ebből 5 befektetési osztályt hozott létre a maximális rugalmasság és az ügyfelek igényeihez való igazodás érdekében. Optimix A. Várható hozam évi 12%. Optimix B. Várható hozam évi 10%. Optimix C. Várható hozam évi 8%. Aranyletét aktív, várható hozam évi 6,9%. Kamatozó letét, várható hozam évi 3,75%. Hogy alakul a rugalmasság a befektető számára a Timberland befektetési alapnál? A Timberland befektetési alap lehetővé teszi, hogy a befektetők a futamidő alatt megváltoztassák befektetési stratégiájukat. Ez bármilyen gyakran történhet, minden esetben költség- és adómentesen. Egy termék minőségét az alkotórészek minősége határozza meg.
Az ön számára a vagyonkezelők elitje dolgozik. A hozamportfólió összetevői válogatott csúcsbefektetési alapok, DWS Top Dividende, Carmignac Investissement, DJL csoport, Dr. Jens Erhard Dividende und Substanz és további osztalékorientált befektetési alapok. Összefoglalás. Magas hozam, magasfokú biztonság, nagy rugalmasság, inflációvédelem és stabilitás az ügyfelek letétei számára, fizikai formában történő kiszolgáltatás a futamidő végén, befektetés egyszeri 10 000 eurótól vagy éves részletekben 2000 eurótól lehetséges. Az egyszerűség az érettség eredménye. Az új rugalmas befektetési osztály, a Timberland befektetési alap. Egyszerűen kell gondolkodni, így lehet kiváló eredményt elérni.